Igen, jól látjátok, ismét gépet építettem, hála az Endorfinak, akik támogatták a mai videót. Kaptam tőlük egy tápegységet, hogy legyen áramunk, egy vízhűtést, hogy a processzorunk ne robbanjon föl, és egy gépházat, amiben mindezt be tudtuk építeni. Nézzük, hogy hogyan muzsikáltak. Kezdve a gépházzal, a Rognum 400 ARGB-vel, ami szerintem egy kifejezetten pofás darab. Elől teljes paneles szellőzés egy igen jól kinéző mintával, oldalt teljes oldalas edzett üvegfal, és minden alkatrész fekete festést kapott. Ezen a téren nem nagyon lehet neki beszólni. Az üvegoldalt 4 csavar tartja a helyén, a másik oldalpanelt pedig 2 csavar, amik nem maradnak a panelben, amikor kicsavarjuk őket. Ennyi, Endorfi. Ez lenne az első kis pontlevonásom. Az oldalakat eltávolítva láthatjuk, hogy eléggé szeldős a ház, gyakorlatilag keresztül lehet nézni rajta, és ha megfigyelitek, szinte minden gödör egy hatszögletű mélysejt formájában van kialakítva. Ötletes! Légáramlás tekintve elő van 3 ventilátorunk, illetve hátul egy negyedik, ezek világítanak, és az előlapon a reset gombbal tudjuk változtatni a világítást, mivel egy beépített ventilátor hub van a házban. Őszinte leszek, ez jelentősen megkönnyítette a ventilátorok bekötését, mivel egy darab kábellel kellett foglalkoznom. Köszönöm szépen! Ezeken felül a gépnek a tetején további 3 ventilátornak van még hely, és porszűrés tekintve van egy szűrőnk a gép tetején, ami mágneses, könnyen eltávolítható. Az előlapon, ahol az egész panel mágneses, de maga a szűrőt egy kicsit nehezebb lesz takarítani, illetve van egy a tápegység alatt is, ami szintén mágneses. Ahogy azt említettem, RGB-s ventilátorokkal van szerelve a gép, de hogyha nektek ez egyáltalán nem tetszene, akkor a gépház elérhető nem RGB-s ventilátorokkal 1000 forinttal olcsóbban. Ez a döntés természetesen a tiétek, azonban ettől függetlenül a gépház fönt, és elől is képes egy 360 mm-es vízhűtő radiátor befogadására, akár egy időben. Az előlapi csatlakozók fent a jobb oldalt foglalnak majd helyet egy sorban, a bekapcsoló és a reset gombok mellett van 2 USB 3-as csatlakozó és 2 jack a mikrofonnak és a fejhallgatónak. Itt most mindenképpen meg kell említenem, hogy bár a reset gomb alapból be van kötve abba a ventilátor elosztóba, ahol az RGB világítását változtatod a ventilátoroknak, ennek ellenére, amikor be akartam kötni a bekapcsoló gombot, azt vettem észre, hogy annak is Reset Switch a neve. Ez egy probléma, mert hogyha olyan ember, aki még soha életében nem rakott össze gépet, nem jön arra rá, hogy ez amúgy a bekapcsoló gomb, akkor nem tudja bekötni a bekapcsoló gombot, mert nincsen, és ennél fogva nem tudja, hogy bekapcsolni a gépet. Ez egy probléma, és ez a második apró pontlevonásom. Az alaplapi tálca mögött igencsak nagy hely van, olyannyira, hogy egy sornyi légzőnyílás is van itt függőlegesen. Elegendő hely a kábelek elvezetésére, és merevem ezek felfogatására, hogyha arra kerülne a sor. De ha engem kérdeztek, itt az idő építkezni. Itt elővenném a vízhűtést, a Navi F240-et. Nevéből is adódóan ez egy 240 mm-es EIO, és határozottan meg voltam vele elégedve. A 2 ventilátor alapból a radiátorra szerelve érkezik, és még a ventilátorok kábele is el vannak vezetve. A pumpa érintkezési felülete igencsak nagy, és van rajta egy műanyag védőréteg. Ezt mindenképpen távolítsátok el rajta felszerelés előtt, mert ezzel ki tudjátok nyílni a procitokat. Kapunk mellé még egy tubus pasztát is, szóval emiatt sem kell majd aggódnunk, és a felszerelés kifejezetten egyszerű volt. A foglalatot 4 csavarral az alaplapra fogatjuk, majd felhelyezzük a pumpát, és rugókkal odaszorítjuk. Gyakorlatilag nem is kellett szerszám a szereléshez, amit nagyon is értékeltem. Persze a pumpát már a gépházon belül szereltem föl, ahova amikor először beraktam az alaplapot, realizáltam, hogy nincs a helyén az összes távtartó. Ez valami, ami engem kifejezetten zavarni szokott, mivel hogyha nem húzzátok meg eléggé magát a távtartót, és aztán amit csavartan, amit becsavartok, azt kicsit jobban rákapatjátok, vagy nem éppen pont a menetnek megfelelően kicsit ferdében megy be a csavar, akkor a csavar és az alaplap túloldalán lévő távtartó, azok összegyógyulnak, és akkor az alaplapra utána ilyen fogóval kell lesz. Nem szeretem, amikor ez történik, és ezt szeretném elkerülni azzal, hogy az alaplap az alapból bent lévő támaszokra van csavarozva, de itt sajnos nem volt benne az összes, szóval fogtam azt a 3 távtartót, meg a kis átalakítót, amit a csavarhúzó végére kell rakni, amit egyiket adnak mellé, és balabing barabum, megoldottam a problémát. Csak szimplán zavar. A vízhűtés beszerelésekor arra figyeljetek, hogy ha az alaplapotoknak nagyon csicsás a burkolata és a VRM hűtése, akkor a csövek miatt lehet, hogy másik irányba kell majd, hogy nézzen, mint amerre mondjuk ti először gondoltátok, ezért van nálam az Endorfi logó oldalasan. Ne szóljatok be, nekem így is tetszik. A tápegység a Supremo FM5 850 watt. Ez egy 80 plusz goldos tanúsítványú, teljesen moduláris táp.
Különlegességei a csendes működés, a magas hőmérséklet tolerancia és a 7 éves garancia. Teljesen fekete kábeleket használ, ami kábelek egyik vége szürke, hogy egyértelmű legyen, melyik fejét kell a tápba csatlakoztatni. Bár ez egy normális 150 mm hosszú táp, és ebben a gépházban bőven lett volna hely minden kábelnek, a moduláris kialakítás biztosított arra, hogy ne kelljen feleslegesen 100 méternyi részvezetéket belegyömöszölni a pincébe. Csak oldalról becsúsztattam a tápot, és a mellé kapott csavarokkal a helyre is fogadtam. A kábelek elvezetésére rengeteg gumiperemes lyuk van előkészítve, és nagyon kellemes volt dolgozni a házban. Talán egy olyan dolog van, amit meg szeretnék említeni, mert ezt már máshol is említettem, és továbbra is ki nem állhatom. A hátsó PCI Express takaró lemezeket egy külön fémlappal védik. Miért? Ez viccen kívül nem fogom megérteni, hogy miért kezdték el csinálni a gyártók, ez feleslegesen csak megnehezíti az ember életét. Ez egyébként a harmadik és egyben az utolsó apró kis pontlevonásom a gépházzal kapcsolatban. A gépet összeszerelve persze meg kell néznünk, hogy hogyan is muzsikál. Ja, nincs bedugva, hülye vagy. A ventilátorok nem a legcsendesebbek, amiket valaha hallottam, de legalább nem volt gond a hűtéssel. A processzor, ami ebben az esetben egy i5 12500, 100%-os terhelés alatt sem melegedett 56 fok felé, ami, hogy engem kérdeztek, egy szép érték. A gép megjelenése is tetszik így összeszerelve, főleg a meghámozott üveglappal, a tápegységgel pedig meg vagyok elégedve. Ennek a tudatában értékeljük az alkatrészeket. A tápegység 60 000 forint. Ez nem olcsó? Közel sem. De a minőség az ott van, és ez 850 wattos, 80 plusz goldos táp. Csak ezen az áron én ezt nem nevezném egy fantasztikus ajánlatnak. A vízhűtés az olyan nagyjából 42 000 forint, és tapasztalatom alapján ez teszi a dolgát rendesen. Nekem határozottan nem volt vele problémám, és a beszerelése az szerintem kifejezetten könnyű volt, amiért tőlem kap egy ilyen kellemes kis ajánlást. Hogyha tetszik, akkor ez egy jó opció. A gépház pedig 40 000 forint, ami pénzért már igencsak sok opciótok van egyébként így gépház téren. Szóval azt mondom, hogy ha tetszett a videó alapján, akkor nem jártok rosszul a vásárlás esetén. Most nyilván én mondtam azt a 3 negatívumot, amit én találtam benne, hogyha ti ezeken túl tudjátok tenni magatokat, akkor azt mondom, hogy ez egy baromi jó gépház. Most nyilván nem lesz a világ legfuturisztikusabb akármilyen, nem nyílik szél, és nem tudom mit nem tud csinálni. 40 000 forintért szerintem körülbelül ez, meg talán még egy picivel több várható el. Nem egy rossz választás. Jó kis gépház. És tetszenek a kis hatszögletes genyák, mert ez még mindig tetszik. Összességében, bár először foglalkoztam az Endorfi termékeivel, én nagyon is meg voltam elégedve velük, szóval számíthattok még a jövőben különböző együttműködésekre velük. Köszönöm szépen a figyelmet néktek, illetve nekik azt, hogy ezeket az alkatrészeket elküldték nekem. Amiben tetszett a videó, akkor mindenképpen nyomjatok rá egy lájkot, és hogyha szeretnétek látni másik PC összeszerelő videókat, akkor azok itt most a gépnek a helyén látszanak. 2 videót fogtok látni. A felsőt én raktam ide, az alsót a YouTube ajánlja az alapján, hogy nektek mit tetszene vajon a legjobban. Illetve kövessetek TikTokon, mert oda annyi mindent posztolok, hogy csak na. Ez egy fenyegetés. Azonnal kövessetek be ott, haha.